Jobb lenne meghalni. Előjáróban elmondom azt, hogy a Rozsária az egy ugyanolyan állatorvosi ló mindenkinek, mint a Cerlina, a grófnék is Kavaténája és mondjuk a Mimi áriája, ami minden tanuló átesik, és sajnos a pálya korai szakaszában is, hogy én ezt sajnos nem énekeltem ezt a szerepet, az áriát sem nagyon, csak így próbaszintjén, viszont sokat tanítottam. És az tűnt a legnagyobb problémának, ez az első, hogy én imádott szívem, mert ugye rögtön egy oktávot jár be, és tulajdonképpen mindegyik hang a regiszterének egy kicsit más problematikájával szembesít. És amikor az ember először énekli el, akkor ugye azt tudod, azt tapasztalt, hogy hát a magas hang az szóljon. Igen. Tehát, hogy én imádott szívem, tehát kiúrik. Nem tudod. Segít rá. Igen. És nekem volt egy olyan gondolatom, hogy igazából ennek úgy kéne szólni, hogy karjaimba, én imádott szívem, és a karjaimba, mint hogyha ez a felső hang csak éppen mellékesen szólalna meg. De ugye, hogy állítjuk azt elő? Úgy, hogy amit én már az előbb pedzegettem neked, hogy ennek a pozíciójából indulok. Akkor nem így kezdhetem el úgy, mint egy szével, hanem annak a pozíciójában. Megpróbálod ezt a kétféle dolgot bemutatni, hogy milyen az, amikor csak úgy spontán ráereszted magad, hogy érzel el a te torkodba különbséget, hogy ezt a előpozicionálást bemutatod. Tehát először mutassuk meg előpozicionálás nélkül és előpozicionálással. Ez nagyon szép, de azért én azt gondolom, hogy talán még ennél szebb is lehet. Igen. Én azt szoktam csinálni, az, amikor azt mondom, szöveget mondunk rá, az egy kicsit nehezebb, mert ugye már a magánhangzó vagy máshangzó képzéssel egy picit befolyásoljuk azt, hogy a nyelvünk hogy áll. Ha a Staccatóban azt mondod, hogy színusz hangon megpöckölöd, akkor az teljesen naturba kiadja, hogy neked hogy kell. Mondjuk egy ha, ez a H az néma. Jó. Meg tudod-e úgy pöccinteni ezt a hangot? Halkabban. Kettő között? Ez az. Érdekes módon én csak azt hallom ugye a helyét. Ha nagyon benn van, az azt jelenti, hogy ezek a gégeizmok kicsit hátrafeszülnek és részt vesznek a hangképzésbe. Én pedig csak azt szeretném, hogy ezt a pöttyöt itt elől halljam. Ez az, és ebből a pozícióból kezd el. Ez gyönyörű, ez sokkal szebb volt. Most még lehet, nem tudom, hogy hallatszik a különbség, de én itt melletted hallom. Na most a másik veszőparipám az, hogyha lefele jövök, akkor nekem fölfele kell törekednem, igazából az én teóriám szerint minél mélyebben éneklek, annál több fizikális energia kell. És én ezt úgy próbáltam kicselezni, hogy mindig egy kicsit fölállok. Hogy és szinte föl is állok. És jó szó, hogy arákanadást, ezt az erő központot alá pakolom jobban. Az, hogy a gravitáció ne húzza le, és a vége ne esse le magától a pincébe. Jó. Szép. Ez nagyon, maga a hang gyönyörű. Amikor én éneklem csak úgy natorba, hogy azt éneklem, hogy jöjj karjaimba, jöjj karjaimba, hogy a K betű, hogy, nem, hogy érdekes, hogy kinek mi jön be, hogy ekkor most jöttem rá arra, hogy a K betű miatt nem tudtam előre rakni az A-ra, viszont hogyha
ha már eleve beénekeltem arra a helyre, amit te, akkor a jöjj ott maradt elő, nem raktam annyira hátra, és a K-t sem tettem annyira. Tulajdonképpen a K arról szól, hogy a felső látszájpadod és a gégéd, nyelvgyököd találkozik. Na most ez lényegében bármilyen helyzetben meg tudja csinálni, és én nekem még az a meglátásom, hogy a kar, az lefele is eshet, de kar, tehát hogy az egy olyan híd a K betű, ami fölé fog menni az A. És akkor nem hozza magával ezt a guturális szint. Ez egy effektus, amit nagyon megszoktunk, hogy az érzelmesség jele, az a glottis, az, amikor egyszerűen a gíg egy ilyen kanalazó, picit a hang magasság alá levő dolgot, a hangjelenséget produkál, és ezt olyan érzelmesnek szokták gondolni, vagy olyan kifejezőnek, nagyon hallható dolog, de a klasszikus zene nagyon ellene van. Ott nagyon a vonalba éneklés van, tehát hogy olyan K betűt kell kiválasztanod, ami tulajdonképpen a fejregiszterhez közelít, és ez nagyon jó, mert pont ott vagy a fejregiszter határán, hiszen az orgarat fölött rezonál a fejregiszter, és alatta a szájüregi középregiszter. Tehát inkább többféle módon is meg lehet oldani. Ezt az anticipálást már nagyon szépen tudod, de a villannál már elő tudod képezni azt, hogy ez a mellregiszter szintén megkapja. Nem tudom, hogy akarjuk-e bevetni az expander, vagy pedig csak így rakod össze a kezedet, és egyszerűen azzal tudod távolítani. Ugye? Én ezt a színpadon szoktam. Igen. De sokszor az konzis vizsgákon is láttam, hogy valaki ide tette a kezét. Igen, ez egy nagyon jó kontroll. Azt vettem észre, hogy minden, amit nehezen tudunk ezekkel az úgynevezett kórizmokkal, amik bent vannak a felszíni izmok mögött, nagyon nehezen tudjuk előállítani, ami látható helyen van, az is megfeszül, akkor megfeszül ott is. Tehát így tudod indirekt módon rávenni azokat az izmaidat, amiket akarattal nem tudsz irányítani, tehát a belső vázizomzatot nem tudod irányítani, de egy ilyen mozdulattal azonnal érzed, hogy a bordaközi izmok, a lapockaizmok mindegyik megvan. Tehát megfelelő pillanatban egy ilyen mozdulat, nem így állva mereven, megfelelő pillanatban a mozdulat segíteni tud neked, és aztán előadáson én azt ugye nem állhatok így meg. De hogyha csak egy ilyet csináltam, nem ért össze a kezem, de egy ilyen mozdulatot csináltam, az elég volt ahhoz, hogy ezt a testi reflexet előhívja belőlem, és kinyitotta ezt a plusz háti regisztert. Én egyébként ez még work in progress, tehát én ezt a mély középregiszterben való bevetését ennek körülbelül egy olyan 1-1,5 éve egyáltalán kezdtem észrevenni magamon, és azt látom, hogy nem csak nekem segít, hanem például egy olyan embernek is, akinek ilyen spontán mély regisztere van, mint neked, lehet még felhangdúsabb is. Igen, meg lehet törésmentesebb. Igen, hogy nézzük meg csak ezt, úgyhogy megpöccintjük az F-et, de ezt a nem kér, hogy mi történik akkor, hogyha már az F-re bekapcsolod ezt, hogy tudsz lemenni. Szép. Hallottam, hogy elveszett belőle az a tolás, amivel le akartad rakni, hanem egyszerűen teljesen szabadon megnyílt az út. Olyan érzés, hogy egy csúszda. Itt volt a csúszda, és akkor itt a mellkasomba így belecsúsztam, de nem csúsztam le róla, hanem ott megültem, mint a végén. Ez a fantasztikus, ezt valaki mondta, említette egy ilyen külföldi mesterkultuson, hogy fáraószakál. Mondom, mi a fáraószakál? És ugye itt van az arc, és ebbe a síkba van egy ilyen mozdulat. És azt vettem észre, hogy ha a lépés előtt már arra koncentrálok, hogy ez az elővonal meglegyen, akkor egyszerűen szintén simában tudok átmenni. Hogyha ezek az izmok erre mozdulnak, és ez erre, akkor meg aztán a hangfajomhoz képest egy sokkal gömbölyűbb mélyregisztert tudok előállítani. Lévén ugye én egy extrém magas hangfaj vagyok. Vegyük még a vége nagyon nehéz részt. Ez nagyszerű, de miben? Én azt veszem észre, hogy neked
effektíve fekvést kellett váltani, hogy arról a C-ről fölmenjen az F-re. Igen. Mi lenne az, hogy az egész Jöjj te drágád az F helyén kezdenénk el? Nekem sokkal jobban tetszett. Kényelmesebb is volt. Na ugye? Tehát először is nem volt az embernek az a kényszerkészlete, amikor hál' Istennek a közönség nem látta, de mi érezzük, hogy a francba fogok oda fellépni, mi fog történni a testemben, hiszen ez nem zajlik le, mert már ott vagyok. Igen, igen. Nagyon szép volt, és nem vált el színben a C-nek és az F-nek a színe, hanem egy ilyen egyfajta sugárzás alatt volt. Mi történik arra, amikor itt most szintén egy ilyen nagy lépés volt a Rózsával várlak, mi történik akkor, hogyha megpróbáltad megpöccinteni, de nem vagy még annyira gyakorlod benne. Rózsával várlak, rózsával várlak. Mert az történik, hogy én a D pozíciója fölé lélegeztem. Tehát, hogy igen. ugye ide fog. Rózsával várlak. Ezen a szinten veszek levegőt. Rózsával várlak. És nem zajlik. Én most egy sinus natur hangot mutatok neked. De ezt lehet még színezni, de nem, látod, nincs semmi mozgás. Te pedig úgy énekelted, hogy ki kellett nyitnod egy új helyet. Akkor szép egy klasszikus ilyen sóhajtás, amikor az egész egy helyen kiegyenlítve zajlik. Igen. Megpróbálod ennek a fényében? Most azt fogom csinálni, hogy én leütöm ezt a két staccatót, nem kell elénekelned, de állítsd be arra a gégédet, hogy hol van ez a hely. Szerencsétlenséget, de itt ülök melletted, és láttam, hogy történt a két magas hang között erő, de hangszínben már ki volt egyenlítve. Ez az a bizonyos stressz, amire én azt mondom, hogy oltsuk ki. Most próbáljuk meg egy olyan csinálni, csak ezt a tehát már nagyjából a közelébe vagyok, és próbáld egyetlen egy mozdulatba befogni, minden ugyanaz, és azt a izomfeszültséget már előre előállítani már a rózsánál, ami majd az A-hoz kellene neked. Mi történik akkor? Na, mi nyílik? Igen, feszültség keletkezik az állapban, és így hátrahúzod. Ugyanazon az úton megy, és van egy olyan pánik benned, hogy nem fog kijönni? Nem, vagy hát most nem volt. De régen volt, igen. Akkor csak egy olyat... Ne is mozduljunk el, tehát D a rózsával és a H-ra. És ennek a pozíciójában legyél végig. Most bevetjük a fegyverünket a tükrön. Jó. És kövesd le, hogy megmozdul. Én érzem, hogy érzed, de most próbáld azt, hogy egyáltalán kétszer is, hogy nem mozdul meg. Képzeld el, hogy azt kell csináljam, hogy próbáltam itt tartani rózsával, és egyszerűen azt éreztem, hogy a magasabb hangra nekem egy nagyobb helyre lenne szükségem, és azt előtte nyitottam meg. Most meg azt csináltam, hogy rózsával, arra már egy olyan nagyobbat nyitottam, amire az A-nál szükségem lenne, és akkor már nem kellett mozdítanom. És akkor mondok és ez még valamit, hogy ez egy olyan magasság, amire egyáltalán nem kell.
csináljuk meg olyat, hogy egy ilyen, tudod, te is csináltál olyat, hogy általános iskolában úgy beszélgetél a padtársaddal, hogy lényegében nem hozott meg a szállt, csak egy ilyen... Színpadon szoktam igen, beszélgetni másokkal. igen. Igen. Mert meg fogod látni, hogy a bizonyos középmagasságban a túlnyitás generálja ezt az alulról valót, igen, és hogyha egy csíkszájjal énekelsz, akkor ott vagy, és nem kell csinálnod semmit. Ne fordíts, bocsáss meg, csak ne fordíts be, hanem maradjunk egy helyen. Nem sokkal könnyebb? Igen. Szóval ez is olyan trükk, hogy az előző is nagyon szép volt, de így egészen földön túli hangzást tudsz elérni, mivel nincs benne fizikai munka. Olyan, mintha csak szállna és érekeznél. De jó. Akkor már ennyit a technikai és tudományi újdonságaiból.